Janet néni? Igen? Mindenki meghal. Igen, mindenki meghal. Miért? Tudod, a te Ward nagypapád lelkész volt. És ő szokta mondani, hogy az élet utazás. Na most, akár hosszú, akár rövidebb, mindig van eleje is, vége is. És akkor élünk okosan, ha szeretjük egymást. És ha segítünk egymásnak végig az úton. Aztán eljön a pihenés ideje. És kezdődik az utazás második szakasza. És ki tudja, talán az lesz mindközött a legcsodálatosabb utazás. Őszinte részvétem, és ha bármiben segíthetek én... Nagyon köszönöm. Hosszú és szép élete volt. Igen, nagyon. Tudsz valamit a végakaratáról, Eliza? Vissza akart térni Angliába, hogy ott temessék el a szülőháza melletti temetőben. Csak ugyan? Akkor most mit tegyünk? Nem tudom, hogy te mit fogsz tenni, de én elviszem Winifredet Angliába. Eliza néni! Marss be a házba a többiekhez. Megmondtam, a szavamat adtam Winifrednek, és én aztán mindig álltam a szavam. Drágám, borzasztóan fogunk aggódni, érted? Ó, ha majd olyan öreg leszel, mint én, te is megtudod, milyen értékes és rövid ez az élet. Rövid ahhoz, hogy nyafogással töltsük. Mindig tedd meg azt, amit meg tudsz tenni. Ez teszi értékessé az életet. Ó, hadd csókoljalak meg még egyszer. Jó utat. Vigyázz magadra. Nagyon fogsz hiányozni. Te is nekem, szívem. Na, indulás haza. Minden jót. Kezdődjön eddigi legnagyobb utazásom. Jó utat! Na látod, mégis megtettük együtt ezt a nagy utat. Isten veled, Winifred. Még találkozunk. A szinkront a Magyar Televízió Részvénytársaság megbízásából a Vajda Voice Kft. Készítette. Magyar szöveg Csizmás Kata, szerkesztő Kovács Katalin, hangmérnök Illés Gergely, rendezőasszisztens Kis László, vágó Katona Edit, gyártásvezető Dudás Ica, szinkronrendező Vajda István.